Sziasztok, srácok! Ebben a mai videóban... Srácok! Most egy olyan játékot fogunk kivinni. Bejárotozni fogunk. Most játék. Bam bam dini buzi mini. Megvonhat az like. Béletos. Na akkor most keresünk egy bénatos játékot. Várjatok. Mindjárt felteszem. Már mennyi lájkod van? 5000. Na srácok, akkor kezdjük is el a játékot! Látsátok, hogy most töltődik be a Roblox. Mindjárt betöltött. Gyerünk, menjünk! Itt is vagyunk az ugrástérszel a játékkal. Az a lényegünk, hogy nem szabad ugrani, és így kell kivinni a jumpot. Na, kezdjük is el. Első nehéz dolog. Ez könnyű még. Csak kell tanulni. Jól van. Ez nagyon jó lenne az 1000 követő. Itt most nagyon jó lenne, ha lájkoljátok majd ezt a videót, utána meg már a bénatos játékot játszanám. Ó, az lenne a legjobb. Geci lehettem. Bocsánat a szónak, jól is tudta. Majd lesz majd ilyen több videó is, majd lesz nagyon jó videós csatornám. Lesz majd rajta 500 videó. Naponta akkor 500-at teszek ki. Engemet azért ihletett ez, mert tehát most nem veszünk Robloxból, majd a leesünk.